Hunyadi, Európa védőbástyája. A török veszély egyre fenyegetőbbé vált. 1451-ben Murád szultánt fia, második Mohamed váltotta az Oszmán Birodalom élén, akinek hódítási törekvései messze felülmúlták elődei szándékait. Hosszú ideje tartotta magát Bizánc a mohamedán világ közepén, a néhai birodalom ekkor jóformán már csak egy várost jelentett. Véres küzdelemben Mohamed el is foglalta Bizáncot, helyén berendezte birodalmának új központját, Isztambult, majd Nándorfehérvár, Buda és Bécs elfoglalását vette tervbe. Mohamed a következő 2 esztendőben meghódította Szerbia javarészét. Hazánkban fokozódott a készület. Hunyadi több kisebb hadjáratot vezetett a török ellen Szerbiába és Bulgáriába. Ezek közül kiemelkedett az 1454-es ütközet Krusevácnál, ahol tönkrevette Feríz bég seregét. Ezt követően javaslatot tett egy 100 000-es európai sereg toborzására a törökkel szemben, ám felhívása ezúttal sem talált értő fülekre. A mohamedánok közeletére ugyan lázas riadalom lett úrrá Magyarországon és a pápai udvarban, Hunyadi azonban ismét egyedül maradt. A cilleiek és garaiak gáncsoskodásai miatt szertefoszlott az országos összefogás. A törökverő és sógora Szilágyi Mihály a saját költségükön fegyverezték fel hadaikat. Harmadik Kalixtusz pápát mindegyik királyi udvarból elhajtották, amiért európai felmentő sereget akart szervezni. Kétségbeesésében végül bullát adott ki, amelyben végveszélyre figyelmeztetve elrendelte, hogy a keresztény világban minden nap délután 3 és 6 óra között, nem délben, konduljanak meg a harangok, és imádkozzanak a hívek Nándorfehérvár és egyben Európa védőiért. Mohamed közel 100 000-es sereggel vette ostrom alá az ország kulcsát 1456 nyarán. A várban Szilágyi Mihály vezetésével 7000 katona várta az ostromot, és Szegeden gyűlt össze Hunyadi mintegy 12 000 fős hada. Az európai segítséget egy olasz ferences, a kiváló prédikátor hírében álló Kapisztrán János testesítette meg, aki 20 000 magyar parasztot toborzott össze a keresztes zászlók alá. A szedett-vedett sereg legnagyobb ereje lelkesedésében rejlett. A szultán július 4-én kezdte meg az ostromot intenzív ágyúzással. 10 nappal később érkeztek meg Hunyadiék, és hajóikkal áttörték a török hajózárat a Dunán, ami őket hivatott volna távol tartani. Mohamed július 21-én döntő rohamra szánta el magát, ám a várvédők állták a sarat. Másnap a végső harc közben az addig a Száva túlpartján tétlenül táborozó keresztesek váratlanul átkeltek a folyón, és oldalba kapták a törököket, aminek következményeként a magyarok elfoglalták ágyúállásaikat, és saját ágyúikkal kezdték lőni a pogányokat. Mohamed megsemmisítő erejű vereséget szenvedett. Hunyadi, Szilágyi és Kapisztrán világra szóló diadalt arattak. A török 65 esztendeig nem mert hasonló méretű hadjáratot indítani hazánk ellen. A győzelem hírére a pápa kötelező ünneppé nyilvánította augusztus 6-át, urunk színeváltozásának napját. A harangok ezt követően pedig már a hálaadásra figyelmeztették a keresztény világot. Életműve megkoronázása után röviddel azonban elszólították világból a török verőt. 1456. augusztus 11-én esett áldozatul a táborban pusztító pestis járványnak. Végakaratának megfelelően a gyulafehérvári székesegyházban helyezték örök nyugalomra.